Nagy léptékben halad előre a bunyhádi ipari park építkezése. A beruházáshoz szükséges pénz nagy részét, 480 millió forintot, a terület és településfejlesztési operatív program egyik pályázatán nyerte a város. A Bonyhádi Ipari Park Kft. Valósítja meg ezen a területen ezt a négy csarnokot, amit most itt látunk, ezek épülnek, illetve az ehhez tartozó területi infrastruktúrát utakkal, közművekkel és térvilágítással együtt. Ez gyakorlatilag négy ipari raktárcsarnok, ami első körben raktározás célját fogja szolgálni, aztán később, amikor a bérlők beköltöznek, akkor üzemekké fognak átalakulni. Ez azt jelenti, hogy azok a vállalkozások, akik a társaság tulajdonosai is részben, azok fogják a csarnokokat bérelni, és a saját üzemüket fogják ide költöztetni. Az építkezést idén májusban kezdték el, és úgy tűnik, hogy a koronavírus helyzet miatt sem csúsznak a munkálatok. November 24-én átadják a komplexumot. Most gyakorlatilag, ahogy itt körbenézünk, akkor láthatjuk, hogy a négy épület az gyakorlatilag áll. A szendvicspanel burkolása megtörtént, tehát zárt épületekről beszélünk, a nyilászárók gyártása van még folyamatban, aztán fog teljesen zárt lenni minden négy épület. Ütemében egy kicsit eltér ugye a négy épület előrehaladása, mert az egyes csarnokban az ajzat beton építése és hőszigetelése történik, a kettes, hármas csarnokban már kész vannak az ajzatok, és az ötös számú csarnok, az pedig most fog az ajzat beton előkészítése, a vasalások zajlanak és zsaluzások. Itt tart a területi infrastruktúrából a közlekedő utaknak az alapozása, az gyakorlatilag teljesen készen van, egy rövid szakasz hiányzik, megtörtént a 20 kV-os magas feszültségű légvezeték kiváltása is, ezen is túl vagyunk, úgyhogy én azt gondolom, hogy szeptember hónap második felétől követően az épületek tekintetében a belső munkák fognak zajlani, és meg fog történni majd november végére, a szerződéses határidő végére a közlekedési felületek és a teljes infrastruktúra befejezése is. A kettes és a hármas számú csarnok az átadás után marad első körben raktár, teljesen raktárfunkció. Az egyes és az ötös csarnok pedig már az átadáskor irodafunkciót kap, ami azt jelenti, hogy iroda és üzemre előkészített csarnoképület fog megvalósulni. Ez még azzal bővül gyakorlatilag, hogy a teljes belső kialakításban a fűtés, a megújuló energia, a világítás és a gépészeti berendezések azok mind teljes készültségi állapotban lesznek az egyes és az ötös csarnok tekintetében. A teljes ipari park 3,5 hektáros területen található. Az épületeket körbekerítik majd, de az őket összekötő úthálózat nyitott lesz a bonyhádi forgalom számára.